Sziasztok, itt vagyunk ebben a mai videóban. Mai nap, nem fogok egyedül lenni, hanem itt van Nóri, köszönj. Sziasztok! Várjál, mindjárt fölhangosítom, várjatok. Na így. Így, jó, most már elméletileg látni fogjátok. Ő az, Robloxon van. Úgyhogy, ja. Amúgy az, hogy majd tudtok, vagy hát majd bejelölhettek Robloxon minket, úgyhogy ja, úgyhogy majd be lehet jelölni, aki akar, látjátok majd, mindjárt, várjál. Az a nevem, hogy Matiki 858. Szóval, ja, az a nevem, úgyhogy Robloxon lehet követni engem, úgyhogy, ja, na, mivel játszunk, Nóri? Valami parkéressel. Jó, és melyikkel? Várjál, mindjárt választok, ez jó lesz. Jó, akkor mindjárt belépek hozzá, de... Jó. Banana opi. Ez jó. Amúgy milyen cuki az a banán? Ja. Na, az, hogy... úgyhogy, ja... Majd... Úgy értve, majd nem tudom, hogy... Majd megkérdezem az egyik barátomat, hogyha... anyukám is megengedi, akkor lehet, hogy lesz live. Ugyanis megvan már az 50 feliratkozó. Úgyhogy, ja. Arra gondoltunk, most megint csinálunk egy videót, mert már nagyon-nagyon rég nem volt videó. Úgyhogy ezért is bocsánat. Úgyhogy, ja, arra gondoltunk. Na, bocsánat, csak megszakadt egy kicsit a megszakadt, úgyhogy, ja. Nem tudom, de lehet, hogy még, nem tudom, majd megkérdezem a... Jaj! Az igen. De ez eltűnik, én nem tudtam. Amúgy lehet, hogy ma lesz live, de még nem tudom, mert meg kell kérdeznem anyukámat is, szóval... Ja. Szóval lehet, hogy... Itt még ugrani is kell. Amúgy, ja. Szóval, szóval majd lehet, hogy lesz live, úgyhogy lehet, hogy ma lesz a Nórikával live, úgyhogy majd azt is megbeszélem anyával, hogy lehet-e róla szó. Úgyhogy, ja. Amúgy lehet, hogy még holnap lesz vidi, nem tudom, de lehet. Ki tudja, lehet, hogy holnap lesz a live. Nem tudom még, de biztos, hogy lesz live. Tehát, ja. Amúgy, hogyha írhattok nekem kommentbe is játékokat, hogy mikkel játszunk a Nórival. Mármint úgy értettem, hogy a Robloxon belül, akár Robloxon kívül is írhatok. Tokabok az volt már, szóval az szerintem valamikor majd lesz. Úgyhogy, ja. Ja, szóval... Hoppá. Meghajtam. Az igen. Na, szóval, ja. Amúgy, az, hogy Nóri, neked eddig hogy tetszik ez a pálya? Nekem tetszik, mert nem annyira nehéz. Hát, ja, amúgy... Igazából semmi nehéz nincs benne. Ja, most mondom, hogy nem is nehéz, erre meg meghalok. Én meg belemegyek 100-szer, a barnába is meghalok kockákra.
az, hogy amúgy nemrég játszottunk egy játékkal, az is nagyon könnyű volt, úgyhogy, ja. Megvárjalak? Amúgy. Igen, csak nem sikerül egyáltalán. Majd, nem tudom, majd megbeszéljük a Norikával, nem tudom, hogyha valamikor így beszélünk, akkor lehet, hogy majd játszunk a 3008-al is. De, Úgy azért tudna. hát igen, attól függ, a nézőktől függ. Hogyha tetszik neki... Ha megírják kommentbe, akkor Ja. Szóval... csináljuk. Ja. Hogyha tetszik nektek ez az ötlet, akkor nyugodtan írjátok meg kommentbe, és lájkoljatok. Most hol vagy, amúgy? Én itt a karikáknál. Hát te már messzebb vagy tőle. Akkor igazat visszamenni. Jó. Itt vagyok. De jó. Itt vagyok én. Jó. Háló. De mindig, de akkor nem ugrik, amikor én szeretnék, bezzeg. Nekem se. Nyugi. Amúgy, úgyhogy hát itt majd lesznek a Norikával is videók, majd lehet, hogy a többiekkel is. Hogyha szeretnétek, akkor csinálunk a többiekkel is videót. Úgyhogy, ja. És úgyhogy, ja. Te hol vagy? Ja, itt vagy a hátam mögött. Áú! Miért megyek bele ebbe a barna izébe? Na mindegy. De, most mondom. Mindjárt meghalok. Még mennyi pálya van hátra? Hát nem tudom, hogy... Nem biztos, hogy az egész belefér. Igen, nem biztos, úgyhogy... Ja. Amúgy bocsánat, hogyha visszhangzik, ugyanis most beszélek a Nórikával. Úgyhogy nem, bocsánat, hogyha visszhangzik. Ezért, bocsánat. Úgyhogy, ja. Amúgy még egy... hát, csak annyit mondok, hogy ugyanolyan időben lesz időben lesznek a videók, mint ahogy régebben. Ugyanúgy. Úgyhogy, ja. Ugyanúgy lesznek. De te amúgy hol vagy, amikor? És majd igyekszünk olyan videókat is csinálni, ahol vagy a többiek, vagy akár egyedül a Nati, de igyekszünk olyanokat is csinálni, hogy amiben én is, meg a Nati is, vagy akár a többiek is benne vannak. Ugye, Nati? Igen. Úgyhogy ha nem tudom, majd a nézőken múlik, hogyha nekik úgy tetszik, hogy többiek is játszanak, akkor lehet róla szó. Nekem tök mindegy. Úgyhogy, ja. Nekem is. Úgyhogy, hogyha tetszik az nektek, hogy a Nórikával vagyok, akkor Nórikával leszek egy pár videóba. Hogyha azt tetszik, hogy egyedül vagyok, akkor egyedül leszek pár videóba. Tehát rajtatok múlik, nem rajtunk. Tehát, hogy ja. Úgyhogy, ja. Ja, és előre szólunk. Kérjük, hogy légy szíves, ne írjatok ilyen rossz kommenteket, légy, mert volt egy néző, aki az ilyen fejeket írt, azt hiszem, igen, és én ilyen kommenteket nem várok, tehát, hogy légy szíves, ne Nem írjatok. annyira esik jól. Igen, meg az, hogy... Nem esik jól a Natinak. Igen, meg az, hogy azért, mert hogyha annak az embernek, akinek nem tetszik az én videója, vagy hát az én videóm, akkor szépen le lehet iratkozni, és nem kell engem nézni. Tehát, hogy én nem vállalok be ilyent. Tehát, ja. Szóval...
Igen, mert aki nézi a Natit, és jó kommenteket ír, azzal nincsen semmi baj, mert akkor tudja, hogy tetszik neki, de ilyen neked ne írjatok neki, mert őnek is esik rosszul. Ha meg nem tetszik, akkor meg ne nézzétek. Az kész. Ja. Nem? Hát, ja, végül is. Akkor nem kell engem nézni, akkor más videós, amúgy engem. Hát, ha Ja. nektek. Most gondoljatok bele, hogy például mondok valamit, hogy mit tudom én, mondjuk a Nórika videózik, én meg benne vagyok a videójában, azt olyan kommentek vannak ott, hogy ilyen hogy tök rossz videós vagy, meg mit tudom én, meg, szóval ilyet nem. Mert Nem. a Nati minél jobban kiteszi a lelkét, értetek, hogy minden jó videó legyen, és ne írjatok ilyet, ha nem tetszik, hogyha tetszik. Hogyha nem tetszik, akkor meg ne írjatok semmit. Ja. Tehát, hogy például, hogyha én most nézek egy videót, és nekem ez nem tetszik, akkor én tovább görgetek, és nem nézem. Ja. Tehát, hogy Akkor mindenki iratkozzik fel bárki is, hogyha nem tetszik a videó. Ja, amúgy. Azért csak szívassa a másikat. Ja. Hú, lehet, hogy az egész nem fog beleférni, úgyhogy lehet még 1-2 percet Mert videózunk. még ott nagyon-nagyon sok van. Igen. De most a Natinak is van kedve, akkor max folytatjuk a kövi videóban. Ja. Úgyhogy, ja, amúgy igaza van a Nórinak, úgyhogy, hogyha szeretnétek, akkor bármikor írjátok kommentbe, hogy legyen videó már, legyen már a Nórikával videó, akkor én szívesen csinálok nektek olyan videókat, nem tudom, tőletek függ, nem tőlünk. Hát igen. De amúgy, Nati, amúgy lehetne olyan videó is, hogy 24 óráig kb. Ilyen, vagy ilyen kék kajákat eszel, vagy zöldet, vagy érted? Hát ja, csak az most egyelőre olyan... Még nincsen. Igen, még nincsenek ilyen videók, tehát majd lesznek, majd amikor így nagyobb leszek, akkor majd lesznek ilyen videók. De Igen. Igen. De amúgy te hol vagy? Te hol vagy? Ja, ott vagy. Én már feljöttem ezen a nagy lépcsőn. Te hol vagy? Ott vagy. Itt voltam, hallom, én már ezen végigmentem. Szóval, ja. Nagyon fúj a szél, most megint nálunk. Igen, nálunk is, úgyhogy, ja. Amúgy halljátok, tök rossz, hogy milyen jó idők voltak, és erre meg miért? Ja. Hú. Jó, szerintem most ennyi lett volna a videó. Majd folytassuk, szerintem, hogyha szeretnétek, akkor folytassuk, úgyhogy sziasztok! Sziasztok!